Baradari Gopi Jana Balaba Jayo Giri Baradari Jasodanandana Jaya Vraja Janaranjana Jaya Jasa Jasodanandana Jayo Vraja Janaranjana Jayo Jamuna Tira Banachari Jaya Kunja Bihari Jayo Kunja Bihari Jamunatira Banachari Jaya Kunja Bihari Jaya Kunja Bihari Jayo Radhamadava Jayo Kunja Bihari Jaya Jayo Radhamadava Jaya Kunja Bihari Gopi Jana Balaba Jayo Giri Baradari Jayo Giri Baradari Hey Gopi Janaba
Jayo Giri Baradari Gopi Jana Balaba Hey Jasodhanandana Jaya Vraja Janaranjana Jayo Jasodhanandana Jamunatira Banachari Jayo Kunja Bihari Jayo Kunja Bihari Jayo Radha Madhava Jayo Kunja Bihari Jayo Radha Hey Jayo Radha Madhava Jayo Kunja Bihari Jayo Radha Hey Jayo Radha Madhava Jayo Kunja Bihari Jayo Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Could everybody please help by clapping your hands? Hare Krishna. Légy szíves, mindenki tapsoljon így a kezével. Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare
Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama. Jayam Vishnupad Paramahansa Parivrajacharya Astota Rastasya Simad. His Divine Grace A.C. Bhaktivedanta Swami Maharaj Srila Prabhupada Ki. Jayam Vishnupad Paramahansa Parivrajacharya Astota Rastasya Simad. His Divine Grace Srila Bhakti Siddhanta Saraswati Goswami Prabhupada Ki. Ananta Koti Vaishnava Vrinda Ki. Namacharya Srila Haridas Thakur Ki. Prem se kaho Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Srivasti Gaura Bhakta Vrinda Ki. Shri Shri Radha Krishna Gaur Gopinath Shamakun Radhakun Giri Govardhan Ki. Shri Vrindavan Dham Ki. Shri Mayapur Navadvip Dham Ki. Ganga Maya Ki. Jamuna Maya Ki. Bhakti Devi Ki. Tulsi Maharani Ki. Sambir Bhakta Vrinda Ki. Itai Go Premanandi. All glories to the assembled devotees. All glories to the assembled devotees. All glories to the assembled devotees. All glories to Sri Guru and Sri Gauranga Hari Hari Bol. Jai Jai Shri Vrindavan Dham. Jai Jai Radhe, Jai Jai Shyam. Jai Jai Shri Vrindavan Dham. Okay.
Krishna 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 Hare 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 Ram Rama Rama Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Ram Hare Krishna, everyone. Happy Janmastami to everyone. Boldog Janmastami mindenkinek. It is a great honor to be here with you to celebrate Janmastami this year. Nagy megtiszteltelés itt lenni veletek, és együtt ünnepelni a Janmastamit az idén. And we will also have the great fortune of being with you on Radhastami this year. És az is a nagy szerencsénk, hogy Radhastamin is itt leszünk veletek. This is the divine arrangement of Lord Krishna and Srimati Radharani through the agency of Shivaram Swami Maharaj. Ez az Úr Krishna és Srimati Radharani elrendezése az ügynökükön Shivarama Swamin keresztül. We often say that we like to get together because at our age it may be the last time we get together. Gyakran mondjuk, hogy szeretünk együtt lenni, mert a mi korunkban ki tudja, hogy nem ez az utolsó együttlét. So he invited us to come over and be with all of you and to be with him for these wonderful celebrations at New Vraja Dham. Úgyhogy meghívott bennünket, hogy itt legyünk veletek, itt legyünk vele ezen a csodálatos ünnepen Új Vraja Dhamban. And I am so fortunate and I am so blessed to be sitting on the stage with my dear God brother Adi Karta Prabhu. És nagyon szerencsés és nagyon áldott vagyok, hogy Adi Karta Prabhuval együtt ülhetek itt a színpadon. Adi Karta Prabhu ki jai. I'm an unwilling guest here, up here anyway. I'm just trying to please Maharaj. I'm an unwilling speaker. Nem önszántamból ülök itt. I was forced. Kényszerítettek. Actually, Adi Karta Prabhu and we both feel shy to speak in front of Shivaram Swami Maharaj. Igazából Adi Karta Prabhu és én is szégyellősek vagyunk Shivarama Swami Maharaj előtt beszélni. We're all friends, but Maharaj, he spends so much time absorbed in studying and so much time absorbed in writing on transcendental topics that when we come before him, we just prefer to keep our lips closed. Mindannyian barátok vagyunk, de Maharaj olyan sok időt tölt a Szentírásokban való elmélyüléssel, tanulással, írással, hogy amikor együtt vagyunk, akkor inkább szeretjük csak csukva tartani a szánkat. Srila Prabhupada would say that a fool can dress very nicely, but he reveals himself as soon as he opens his mouth. Srila Prabhupada szokta mondani, hogy egy ostoba felöltözhet nagyon szépen, de rögtön nyilvánvalóvá válik, hogy ki is ő, amint kinyitja a száját. So we're both up here by the grace of Shivaram Swami Maharaj. Úgyhogy mindketten Shivarama Swami Maharaj kegyéből ülünk itt. Maharaj, she's famous for preparing, and I'm famous for never being prepared. Maharaj híres arról, hogy sokat készül a leckéire, én meg arról vagyok híres, hogy soha se készülök. And Adi Karta is famous as a book distributor. Adi Karta Prabhu pedig könyvosztóként híres. He's been distributing Srila Prabhupada's books for about the past 45 years or so. Körülbelül 45 éve osztja Srila Prabhupada könyveit. 48 years distributing Srila Prabhupada's books. 48 éve osztja Srila Prabhupada könyveit. He's 77 years old and he's still going out and distributing Prabhupada's books every day. 77 éves, és még mindig minden nap kimegy osztani Prabhupada könyveit. He realized very early how to please his spiritual master. Hamar rájött, hogy tudja elégedetté tenni a lelki tanítómesterét. He took the essential instruction, please distribute my books to heart. A szívében He's been doing it his whole life. Elfogadta ezt az utasítást, hogy ossza Prabhupada könyveit, és egész életében ezt csinálja. So it is an honor for me to be up here with him. Úgyhogy megtiszteltetés a számomra vele ülni itt.
not big. Anyway, I could say something. So today is Janmastami, the day of the Lord's appearance. Tehát ma Janmastami napja van, az Úr megjelenésének napja. And we always hear that it's best to hear the secrets of the Lord from the lips of the pure devotees of the Lord. És mindig halljuk, hogy az Úr dicsőségéről, az Úr baktájának ajkáiról jó hallani. There's actually that famous verse in the Mahabharata that describes that God cannot be understood by different types of logic and reason. A Mahabharatában van egy híres vers, ami azt mondja, hogy nem lehet az Urat megérteni különféle logikákkal vagy érveléssel. Because the secrets of God are kept in very, very secret and holy and special places. Mert az Istennel kapcsolatos titkok nagyon különleges, szent helyeken vannak elrejtve. And those secret, holy, special places are the hearts of the pure devotees of the Lord. És ezek a titkos, különleges, szent helyek az Úr tiszta baktáinak a szívei. So therefore, the Shastra gives us the recommendation that we always follow in the footsteps of the great devotees of the Lord. Ezért a sásztra azt az útmutatást adja nekünk, hogy mindig kövessük az Úr nagy baktáinak a lábnyomait. Is everything okay? Oh. Can people in the back hear this? If you can hear, put your hand up. Hátul jól hallotok? Tegyétek fel a kezeteket. Pardon? Oh, okay. So they can hear. Yes, so the secrets of the Lord are kept in the hearts of the pure devotees. Tehát az Úrról szóló titkok a tiszta bakták szívében rejlenek. So instead of showing my impudence today and speaking extemporaneously about the appearance of Krishna, we will read some from the words of Chaitanya Charitamrita written by Srila Krishnadas Kaviraj Goswami. Ezért ahelyett, hogy szemtelen lennék, és csak én beszélnék Krishnának a megjelenéséről, inkább a Chaitanya Charitamritából Krishnadas Kaviraj Goswami szavait olvassuk. All of you know Srila Kaviraj Goswami. Mindannyian ismeritek Kaviraj Goswamit. So there is no need to have introduction for him. Nem kell őt bemutatni. And he took on a great epic work of explaining the divinity and the theology of Chaitanya Mahaprabhu. Felvállalta azt a hatalmas munkát, hogy bemutassa a Chaitanya Mahaprabhunak az isteni helyzetét és teológiáját. He heard the pastimes of Chaitanya Mahaprabhu from Raghunath Das Goswami. Raghunath Das Goswamitól hallotta Chaitanya Mahaprabhu dicsőségét. And he also read diaries that were compiled by Swarup Damodar Goswami. És olvasta Swarup Damodar Goswami naplóit is. And he compiled this extraordinarily wonderful literature. És összeállította ezt a rendkívül csodálatos irodalmat. Shivram Maharaj is always fond of making the point that Prabhupada said that his spiritual master, Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur, in his leisure time would always read Chaitanya Charitamrita. Shivaram Swami Maharaj szereti említeni, hogy Srila Prabhupada lelki tanítómestere Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur a szabad idejében nagyon szerette a Chaitanya Charitamritát olvasni. I would imagine it took him many years to compile. And he many times in Chaitanya Charitamrita he says that he's very, very old and he's afflicted by so many diseases, and so he's just wants to complete this work so people can relish the understanding of what Chaitanya Mahaprabhu came to give in this world. És hogy Chaitanya Charitamritában több helyen is írja, hogy már nagyon idős és sokféle betegség gyötri, és nagyon szeretné tudni befejezni ezt a csodálatos művet Chaitanya Mahaprabhunak a dicsőségéről, hogy miért jött el ebbe a világba. So
You know, I can say one thing, and when Krishna was born, it was storming. Mondhatom nektek, hogy amikor Krishna megszületett, akkor vihar volt. And we always say that there has to be a lot of good rain on Janmastami. És mindig szoktuk mondani, hogy jó sok esőnek kell lennie Janmastamin. And Hungary certainly needs the rain, so maybe it will be blessed with a big storm. És Magyarországnak kell is az eső, úgyhogy lehet, hogy lesz egy nagy viharunk. So in the beginning chapters of Chaitanya Charitamrita, Kaviraj Goswami explains the reasons for Lord Chaitanya's coming here. A Chaitanya Charitamrita első fejezeteiben Krishnadász Kaviraj Goswami elmagyarázza az okokat, amiért az Úr Chaitanya megjelent. And in chapter 4 he is going to explain the reason for Lord Chaitanya's coming, but he is going to speak to us about Krishna's coming also. A Chaitanya Charitamrita Ádililájának a 4. fejezetében beszél arról, hogy az Úr Chaitanya hogy jött el, de arról is beszél, hogy Krishna hogy jött. And it's a very beautiful thing how the pure devotees who understand the Lord, they can represent the Lord and the Lord's moods in their writings. És nagyon csodálatos, hogy az Úrnak a baktái tudják az Úr hangulatait képviselni az írásaikban. So in text I wanted to. We'll start reading from text number 14. A 14. verssel fogjuk kezdeni. It says, no, we'll read from text 13. 13-kal. At the time that the Lord came, at that time, therefore, Lord Vishnu is present in the body of Lord Krishna, and Lord Krishna kills all the demons through Lord Vishnu. Ekkor tehát az Úr Vishnu jelen van az Úr Krishna testében, és az Úr Krishna rajta keresztül öli meg a démonokat. So when the Lord appears in this world, all the different incarnations are within him. Tehát amikor az Úr megjelenik ebben a világban, akkor a különböző inkarnációk is jönnek vele. And we know that in the Bhagavad Gita it's stated Parittanaya sadhunam vinashaya chaduskritam dharma samstapanartaya sambhavani yuge yuge. Krishna says, age after age I come to the world to perform certain activities. Bhagavad Gitából ismerjük ezt a verset, ahol Krishna mondja, hogy korszakról korszakra megjelennek ebben a világban. Hare Krishna. One of the activities is he comes to protect the pious devotees. És az egyik cselekvése az az, hogy megmenti a jámbor baktákat. And another one of Lord's activities that he always comes to perform is to chastise the miscreants. A másik pedig, hogy azért is jön, hogy megbüntesse a bűnösöket. And then he comes to reestablish the eternal principles of Dharma. És azért is jön, hogy a vallás örök elveit megalapozza. So, and then he says all of this business of killing demons is not necessarily done by him, but it is done by Vishnu, who is naturally within him when he comes. És ezt a démonok megölését valójában nem ő végzi, hanem a Vishnu, aki természetszerűleg benne van, ő csinálja. So he says that the killing of demons is secondary work. Azt mondja, hogy a démonok megölése igazából másodlagos. He says, but now I will explain to you the actual cause for the Lord to come. És azt mondja, hogy most elmagyarázom, hogy mi az igazi oka annak, amiért az Úr megjelenik. And in text 15 and 16 he states, És a 15.-16. versben azt mondja, that the Lord's desire to appear in this world was born of two reasons. hogy az Úr vágya, hogy megjelenjen, két okból született. The Lord wanted to taste the sweet essence of the mellow of love of God. Szerette volna megízlelni az Isten iránti szeretet ízeinek édes eszenciáját. And he wanted to propagate devotional service in this world, but specifically on the platform of spontaneous devotion to him. És az odadó szolgálatot akarta hirdetni ebben a világban, de kifejezetten a
a spontán odaadás szintjén lévő adószolgálatot. And it says, and because of that, he is known as supremely jubilant. És azt mondják, hogy emiatt a különlegesen boldognak And he nevezik. is the most merciful of all. Ő a legkegyesebb mindenki közül. Okay, so let's just go back for a second because I'm a very weak-minded person and all this rattling is really distracting my mind. Menjünk egy kicsit vissza, mert mindez a zörgés, ez nagyon zavarja az elmém. But it said the Lord he comes here for two things. Itt azt mondja, hogy az Úr két okból jön. His appearance in this world is born out of two specific reasons. I didn't hear. His appearance in the world is born from two specific reasons. Két sajátos okból jelenik meg. The Lord himself, he wants to taste the sweetness and the mellows of love of God. Meg akarja ízlelni az édességet, ami az Isten iránti szeretetben rejlik. Now that's an interesting thing, isn't it? Ez egy érdekes dolog. Because we're always thinking from our perspective of being the servant of Krishna, and we're always, wishing to serve Krishna, and we have an aspiration that one of these days we will dip into that anandam buddhi bardhanam and we will taste the mellows of love of God. Mi mindig a mi perspektívánkból szemlélünk mindent, hogy mi Krishna szolgái vagyunk, mi Krishnát akarjuk szolgálni, és hogy az a reményünk, hogy egy nap majd belemerülünk ebbe az Anandam Buddhi Vardhanamban, az Isten szeretet utcánján. But it's really necessary for us to understand that Krishna is a person. De nagyon fontos megértenünk, hogy Krishna egy személy. And being a person, Krishna wants to taste love also. És mivel egy személy, ő is fogja ízlelni a szeretetet. It's not only that we wish to engage in a rasa or relationship with Krishna, but Krishna, he wants to have rasa and relationship with his devotees. Nem csak mi szeretnénk egy rasszát tapasztalni, egy kapcsolatot tapasztalni Krishnával, de Krishna is szeretne rasszát tapasztalni, kapcsolatot tapasztalni a baktáival. So Krishna, he comes for tasting love and the mellows of devotional service. Mert Krishna eljön, hogy megízlelje az odaadó szolgálat ízeit. And then he came for another reason. És egy másik okból is jött. And he wanted to teach devotional service to the world. Az odaadó szolgálatot akarta tanítani a világnak. He wanted to teach bhakti to everyone in this world. A bhaktit akarta tanítani a világon mindenkinek. But he really wanted to teach a special type of bhakti. De egy különleges fajta bhaktit akart tanítani. And that is, it's called spontaneous bhakti, spontaneous devotion. Yes, he wanted to teach people to love him in the same way that the people in Goloka Vrindavan love him. Ezt spontán bhaktinak, spontán odaadásnak hívják. Azt akarta tanítani az embereknek, hogy úgy szeressék őt, ahogy Goloka Vrindavan lakói szereti. So then Kaviraj says, because of this he is known as Rasika Shekhar. És Kaviraj Goswami azt mondja, hogy emiatt úgy nevezik, hogy Rasika Shekhara. Which means he is extremely jubilant all the time. Ami azt jelenti, hogy nagyon boldog mindig. And he's Parama Karuna, which means he is so merciful to everyone. És Parama Karuna is, ami azt jelenti, hogy nagyon könyörületes mindenki But iránt. just consider, like our situation, we're people that have been born in this Kali Yuga, and we don't have so many wonderful qualities. Gondoljatok bele, hogy ugye mi a Kali Jugában születtünk, és nem rendelkezünk túl sok jó tulajdonsággal. But still, Krishna, he came and he had a plan. No, I want all of these people in Hungary to be able to perform spontaneous devotional love to me because I like that the best. De Krishna azt gondolt, hogy én azt akarom, hogy ezek a magyarok tudjanak irántam spontán Isten szeretetet tapasztalni, mert én azt szeretem a legjobban. Now then, so he's brought up this topic of spontaneous bhakti. Tehát itt ez a spontán odaadás a téma. And then in text 17, és aztán a 17. versben Kaviraj Goswami gives us another insight into the thinking process of Krishna.
Kaviraj Goswami a Krishna gondolkodásmódjába egy másik bepillantást Lord enged. Krishna thought in this way. Azt mondja, hogy az Úr Krishna így gondolkodott. All of the universes are filled with the conception of my majesty. Az egész univerzum tud fenségemről, But love, which is weakened by the conception of my majesty, does not satisfy me. de az a szeretet, melyet ez a tudás elgyöngít, nem tesz elégedetté engem. So did everybody catch that? It's like everybody is Felfogtátok? thinking, oh, God is great. God is great. Mindenki azt gondolja, hogy Isten hatalmas, Isten hatalmas. The Lord is the greatest. Az Úr a leghatalmasabb. We should serve him because he is great. Szolgálnunk kell őt, mert hatalmas. You see, the Lord possesses all powers. He possesses all opulences. Az Úr rendelkezik minden hatalommal, minden fenséggel. Like a few weeks ago, our Shivaram Swami Maharaj, he was speaking about the opulence and the sweetness of Krishna. Mint néhány héttel ezelőtt Sivarama-Swami Maharaj Krishna fenségeiről és édességéről beszélt. Lord Chaitanya, in his talks with Sanatana Goswami, he started describing the opulence of the Lord. Amikor az Úr Chaitanya Sanatana Goswami tanította, akkor beszélt neki az Úr fenségéről. The Achintya Shakti of Krishna. Krishna Achintya Shaktiáról. And then when he became so overwhelmed in thinking with love of Krishna, then he began describing the sweetness of Krishna. És amikor a Krishna iránti szeretet teljesen elárasztotta, akkor elkezdett Krishna édességéről beszélni. So he says everybody is in every planet, they're thinking about how great I am. Szóval mindenki, minden bolygón azt gondolja, hogy én olyan hatalmas vagyok. And I mean, it's like that in the material world. Így van ez az anyagi világban. It's like that in this planet where we live. Így van ez ezen a bolygón, ahol lakunk. If we go to the higher planets of the material world, it's like that as well. És a felsőbb bolygókon az anyagi világban is így van. If we go beyond the material world into the spiritual world, it's like that also. És hogyha túl megyünk az anyagi világon, akkor a lelki világba belépünk, ott is így In van. the spiritual world, so many planets where they're all seeing Krishna as being great. A lelki világban is annyi bolygó van, ahol úgy látják őt, hogy hatalmas. But he says that type of love does not capture me. De azt mondja, hogy ez a fajta szeretet nem ragad meg The engem. type of love which steals my heart is the spontaneous love that's possessed by the residents of Vrindavan. A szívemet a spontán odaadás szeretet rabolja el. In text 18, the Lord says, A 18. versben azt mondja az Úr, if one regards me as the Supreme Lord and himself is a subordinate, I do not become subservient to his love. ha valaki engem a legfelsőbb Úrnak tekint, magát pedig alárendeltnek, nem hódolok meg szeretetének, és ez a szeretet nem irányíthat engem. Nor can that love control me. Ez a szeretet nem is tud irányítani engem. And we know that one of the crowning qualities of Sri Krishna is that he is always controlled by the love of his devotees. És tudjuk, hogy Sri Krishnának az egyik legcsodálatosabb tulajdonsága az, hogy a baktáinak a szeretete mindig irányítja őt. And then he says, És aztán azt mondja, in whatever transcendental mellow my devotee worships me, I reciprocate with him. That is my natural behavior. bármilyen transzcendentális kapcsolatban imád engem a baktám, én viszonzom azt. Ilyen az én természetes viselkedésem. And then Kaviraj Goswami cites the famous verse from Bhagavad Gita. Aztán Kaviraj Goswami idézi a híres Bhagavad Gita Where verset. Krishna makes that point. He says, Jajatamam prapajante tangstatayava bhajamyaham. He says, however they approach me, I reward them. Bárhogy is forduljon hozzám valaki, én azt szerint jutalmazom meg. He says, everybody follows my path in all respects. Azt mondja, hogy mindenki minden tekintetben az én utamat követi. And then Krishna says something else. És aztán valami mást mond Krishna. He takes his argument a step further. Egy lépéssel tovább megy az érvelésben. And he says, if one cherishes pure loving devotion to me, thinking of me as his son, his friend, or his beloved, regarding himself as great, and considering me equal or inferior, I become subordinate to him.
Ha valaki tiszta, szerető odaadást táplál irántam, fiaként, barátjaként vagy kedveseként gondolva rám, és magát tekinti nagynak, engem pedig egyenlőnek vagy alacsonyabb helyzetűnek lát, az alárendeltje leszek. So Krishna is giving us a little vision of what he likes. Krishna egy kicsit így megmutatja azt, hogy mit szeret. What he really likes, what, like we always, well, I don't know if they use this term in these days, but we used to say when we were young, something turns me on. Hogy mit szeret igazán, nem tudom, hogy használják ezt a kifejezést, de az én fiatal koromban használták ezt a kifejezést, hogy mi az, amitől lázba jövök. What excites Krishna? Mi az, amitől izgatott lesz Krishna? If I have a devotee who doesn't look at me as God, but thinks of me as his son, that turns me on. Hogyha egy bakta nem Istenként lát engem, hanem a fiaként lát, attól lázba jövök. If I have a devotee who thinks that I'm just his friend, or I'm his beloved, that excites me. Hogyha egy bakta úgy lát engem, mint a kedvesét, akkor én attól izgatott leszek, vagy a barátját, akkor attól én izgatott leszek. If I have a friend who thinks he's great and I'm small, that really excites me. És hogyha van egy barátom, aki azt gondolja, hogy ő nagyon erős, és én kicsi vagyok, na ettől aztán igazán lázba jön. And I become subordinate to those devotees' love. És ezeknek a baktáknak a szeretetének alárendelem magam. It's just like we read so many different instances of Krishna and his friends in Vrindavan. Mint hogy olyan sokat olvasunk Krishnának a kefteléseiről Vrindávamban a barátaival. It's like the cowherd boys, they chastise Krishna. Tehénpásztor fiúk megszidják Krishnát. Why are you so proud? Miért vagy ilyen büszke? Why do you think you killed the snake? Miért gondolod, hogy te ölted meg a kígyót? We were all inside Aghasura. We all killed him. Mindannyian benne voltunk Agászurában, mindannyian megöltük. Or when they were under Govardhan Hill, all the cowherd boys, they had their sticks and they were holding the hill also. Vagy amikor a Govardhan hegy alatt voltak, akkor ők is tartották a botjukat, és azt gondolták, hogy ők is tartják a Govardhan hegyet. Well, we have to do this. Gopal can't do it on his own. Hát segítenünk kell neki, mert egyedül nem képes erre. The rain has started, Maharaj. Elkezdődött az eső. Nitai Gaur Premanande, Jai Jai Shri Radhe. Let it rain like crazy. Hadd szakadjon az eső. We had such a storm in Vrindavan the other day, it was like astounding. Pár napja elképesztő vihar volt Vrindávamban. It was just all of a sudden, boom, and it just was like, it's just like buckets of rain came down for ages. Nagyon hirtelen jött, és olyan volt, mintha dézsából öntenék a vizet hosszú időn át. So this is what Krishna likes. Tehát ezt szereti Krishna. Or he likes his devotees to chastise him. Vagy szereti, amikor a bakták megszidják. Or sometimes Krishna, he'll do something very naughty when he's playing with the gopis, and they will rebuke him with sharp words. Vagy néha szeret Krishna valami csibész dolgot csinálni, amikor a gópikkal játszik, és akkor a gópik pedig ilyen durva szavakkal megszidják. And Krishna receives these rebukes with such great pleasure. És Krishna ennek a szidalomnak nagyon örül. More is coming, Maharaj. So we will read something from Srila Prabhupada's purport. Olvassunk itt Srila Prabhupád magyarázatából. It's third paragraph. Those who are spontaneously devoted to the Lord Hare Krishna. Just see, in New Vraja Dham, as soon as you start speaking about spontaneous bhakti, rain starts to come. Látjátok, ilyen ez új Vraja Dhamban, amint az ember elkezd a spontán bhaktiról beszélni, elkezd esni az eső. Those who are spontaneously devoted to the Lord and have no aims for material gain are called attracted devotees. This is 19. Text 20, 21, 22. Okay. Manjari has
a book that has microscopic text inside. You got it? She's going to read from her phone, it's easier. So tiny. Let's everybody chant very loudly while she's finding it so the more rain will come. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama. Okay, she found it. Now we are competing with the rain. Those who are spontaneously devoted to the Lord and have no aims for material gain are called attracted devotees. Azokat, akik spontán odaadást éreznek az Úr iránt, és semmilyen anyagi nyereségre nem törekszenek, vonzódó baktáknak nevezik. They are spontaneously attached to the service of the Lord, and they follow in the footsteps of realized souls. Természetes módon vonzódnak az Úr szolgálatához, és követik az önmegvalósított lelkek nyomdokait. Their pure devotion, Shuddha Bhakti, manifested from pure love of Godhead, surpasses the regulative principles of the authoritative scriptures. Tiszta odaadásuk a Shuddha Bhakti, amely az Isten iránti tiszta szeretetből nyilvánul meg, felette áll a hiteles szentírások szabályozó elveinek. Sometimes loving ecstasy transcends regulative principles. A szerető extázis néha felülemelkedik a szabályokon. Such ecstasy, however, is completely on the spiritual platform and cannot be imitated. Az ilyen extázis azonban teljes mértékben lelki szintű, és nem lehet utánozni. The regulative principles help devotees rise to the stage of perfect love of God. A szabályozó elvek segítenek az egyszerű baktáknak, hogy felemelkedhessenek az Isten iránti tökéletes szeretet szintjére. Pure love for Krishna is the perfection of pure devotion. A Krishna iránti tiszta szeretet, a tiszta odaadás tökéletessége, and pure devotional service is identical with spontaneous devotional service. a tiszta odaadó szolgálat pedig azonos a spontán odaadó szolgálattal. So we understand that in sadhana bhakti there's two divisions. Értjük, hogy a sadhana bhaktinak van két része. There's Vaidhi Bhakti and there's Raganuga Bhakti. Van a Vaidhi Bhakti és van a Raganuga Bhakti. And this Vaidhi Bhakti is the order of our spiritual masters in the orders of Shastra. És a Vaidhi Bhakti, amikor a lelki tanítómester és a Shastra útmutatását követjük, parancsát. And Raganuga Bhakti is spontaneous devotional service based on following in the moods of the devotees of Goloka Vrindavan. A Raganuga Bhakti pedig azt jelenti, hogy valaki spontán végez odaadó szolgálatot követve Goloka Vrindavan lakóinak a lábnyomait. Now we always follow these regulative principles of bhakti in order to make advancement. Mindig követjük a bhakti szabályozó elveit annak érdekében, hogy fejlődjünk. One may say, well, you have spontaneous devotees, you have regulative devotees. Van, amikor mondjuk, hogy vannak ösztönös bakták, és vannak szabályozott bakták. If you observe the behavior of both, you cannot tell the difference. De hogyha megfigyeled a kettő viselkedését, nem fogsz különbséget látni. Each of them will rise and go to Mangalarti. Mind a kettő felkel és megy Mangaláratira. Each of them will chant their japa. Mind a kettő fog japázni. Each of them will study Srimad Bhagavatam. Mind a kettő fogja tanulmányozni a Srimad But Bhagavatamot. one will have a different mood within one's heart. De a szívükben más a hangulat. Like our Rupa Goswami has explained. Ahogy Rupa Goswami magyarázta, Tannama Rupa Charitari Sukirtananu Smrito Kramena Rasana Manasi Niyoga Tishtan Braje Tad Anuragi Jananugami Kalam Nayat Akilam Iti Upadesh Sar. He has said that the sar, or the essence of bhakti, is as follows. azt mondja, hogy a bhakti szárája, vagy lényege ez. That all of us, we should very carefully
hear and chant about the topics of Krishna 24 hours a day. Hogy mindannyiunknak a nap 24 órájában állandóan hallanunk és énekelnünk kell Krishnáról. We should hear about the name, the form, and the qualities of Krishna. Kell hallanunk Krishna nevéről, tulajdonságairól, And kezdeményeiről. essentially, we should chant the name purely. És lényeges, hogy tisztán kell énekelnünk a szent nevet. Just like our acharyas, they always give the example. Az ácsárjáink mindig példát mutatnak. That something can be understood by name, form, qualities, and activities. Minden dolgot annak a nevéről, a tulajdonságairól, a tevékenységeiről értünk But meg. essentially, the name is the basis. De lényegileg a név az alap. You see. So we should hear and chant Krishna's name and hear and chant Krishna's pastimes at all times. Tehát Krishna nevét és Krishna ketteréseit állandóan kell hallanunk és énekelnünk. Later in this chapter, and I guess we won't get to that point Később ebben a fejezetben, és azt hiszem, hogy nem fogunk odáig eljutni, because Adi Karta Prabhu has to speak. mert Adi Karta Prabhunak is kell beszélnie. But there is a verse from the Srimad Bhagavatam. De van egy vers a Srimad Bhagavatamban, And that verse from the Bhagavatam explains that Krishna appears in this world and Krishna performs human-like activities. és ez a vers a Bhagavatamban elmagyarázza, hogy Krishna megjelenik ebben a világban, és emberszerű tetteket hajt végre. And because he has come to this world and he has performed those activities, therefore it is imperative that all of us we regularly hear and chant those pastimes. És mivel eljött ebbe a világba, és elvégezte ezeket a tetteket, nagyon fontos, hogy mi rendszeresen halljuk és ismételjük ezeket a ketteréseket. That verse specifically says tatparo bhavet, that we must. It's not something that we can do, it's not something that we can't do. We must always hear and chant about Krishna 24 hours a day. A vers azt mondja, hogy bavét, hogy ezt kell csinálni, hogy ez nem egy olyan dolog, amit hát vagy csinálok, vagy nem csinálok, hanem hogy ez kötelező. Or as Srila Prabhupada, in his very sweet and pleasant way, he told us, Srila Prabhupád nagyon édesen és kedvesen beszél, mint we should become mad men and mad women for Krishna. azt mondja, hogy őrülteknek kell lennünk Krishna után. Just become mad for Krishna. Őrüljünk meg Krishnáért. And then if we do that, then we will attain perfection. És hogyha ezt tesszük, akkor el fogjuk érni a tökéletességet. And then our true life of spontaneous devotion to Krishna on the transcendental platform will begin. És akkor a spontán odaadásunk Krishna felé a transzcendentális szinten el fog kezdődni. And he says in that position, our obligation is that we should always meditate upon a resident of Goloka Vrindavan and perform devotional service following in their footsteps. És aztán azt mondja, hogy ekkor az az állandó dolgunk, hogy meditáljunk Goloka Vrindában valamelyik lakóján, és állandóan az ő nyomdokait kövessük. In the next verse, Krishna says, A következő versben Krishna azt mondja, devotional service rendered to me by the living entities revives their eternal life. nekem végzett odaadó szolgálatukkal az élőlények újra felébresztik örök életüket. And then he says, therefore, O my dear damsels of Vrindavan, Aztán azt mondja, hogy ó, kedveseim, Vraja leányai, your affection for me is your good fortune, irántam érzett ragaszkodásotok a jó szerencsétek, because it is the only means by which you have attained my favor. mert egyedül ezzel nyertétek el kegyemet. So, devotional service, performing this pure devotional service to Krishna, this is the way that we'll be able to attain that cherished stage of spontaneous devotion. Tehát a Krishnának végzett tiszta odaadó szolgálat által lehet elérni a spontán odaadás szintjét. Now in text number 24, Krishna says, A 24. versben Krishna azt mondja, Mother sometimes binds me as her son. anyám néha megkötöz, mint fiát. And so again, you all have, Maharaj has written such a beautiful book on Damodar Lila.
Mindannyian ismeritek, Maharaj egy olyan gyönyörű könyvet írt a Damodar Liláról. And all of you have heard Damodar Lila so many times. Mindannyian annyiszor hallottátok már a Damodar Lilát. But how can you bind something that has no beginning and has no end? De hogy lehet megkötni valakit, akinek nincs kezdete és nincs vége? How can you bind something that has no up, has no down? Hogy lehet megkötni valamit, aminek nincs teteje és alja? How can you bind something that has no in or no out? Hogy lehet megkötni valamit, amiben nem létezik kívül és How do you belül? bind something that's unlimited? Hogy lehet megkötni a határtalant? It's by nothing material, but it's only by pure love. Semmilyen anyagi dologgal, csak is a tiszta szeretettel. So this should really be our objective. Ez kell, hogy legyen a célunk. Sometimes mother, she binds me as her son. Néha anyám megkötöz, mint fiát. She nourishes me and she protects me because she thinks I'm her helpless little boy. Táplál és védelmez engem, mert teljesen gyámoltalannak vél. And then Krishna says, this type of love really excites me. És Krishna azt mondja, hogy ettől a fajta szeretettől igazából lázba jövök. Sometimes my friends, they climb up on my shoulders Néha a barátaim a vállamra másznak, and they look at me and they say, hey, what type of big man do you think you are? és azt mondják, hogy hé, mit gondolsz, hogy milyen nagy ember vagy? You and I are equal. Te és én egyenlőek vagyunk. You think you're something special just because you're the king's son. Azt gondolod, hogy különleges vagy, csak azért, mert a király But fia we're vagy? equals. Mi egyenlőek vagyunk. You see. Or they'll have some wrestling match and they say, okay, Krishna, now you have to carry me on your shoulders. Hogy van, amikor mondják, hogy ha ilyen birkózó verseny volt, hogy na most Krishna, akkor te neked kell, hogy vigyél engem a válladon. So now Krishna is going to reveal his grand plan for coming down here on Janmastami Day. És most Krishna fel fogja tárni a különleges tervét, hogy eljön ide Janmastami napján. I'm going to take all of these pure devotees with me. Azt mondja, hogy mindezeket a tiszta baktákat magammal viszem, And I will descend and I will come down into this world. és alá fogok szállni, és eljövök ebbe a világba, And I will sport in very wondrous ways és nagyon csodálatos kezdteléseket fogok bemutatni, that are unknown even in the Vaikuntha planets. amelyeket még a Vaikunta bolygókon sem ismernek. And I will broadcast such pastimes of love that even I will become amazed. És hirdetni fogom ezeket a szeretetteli kezdteléseket, amelyek még engem is ámulatba ejtenek. And he says, in order to do this, Yogamaya is going to be very active. És azt mondja, hogy ahhoz, hogy ezt megtegyem, ahhoz Yogamaya nagyon aktív lesz. And Yogamaya is going to influence everyone. És Yogamaya mindenkire hatással lesz. And none of them are going to know that I'm God. Senki sem fogja tudni rólam, hogy Isten vagyok. And all the gopis are simply going to look at me and they're going to think that I'm their boyfriend. És a gópik mindannyian úgy fognak látni engem, mint a kedvesüket. And neither the gopis or I am going to notice this. Ezt sem a gópik nem fogják észrevenni, sem én. Because forgetting all of this business about majesty, we're all going to be totally enchanted with one another's beauty and qualities. Mert megfeledkezve minden fenségemről, az elménket majd elbűvöli egymás tulajdonsága és szépsége. You sort of see Krishna's grand plan for having come down here. Látjátok, hogy mi volt Krishnának a nagy terve, hogy ide jöjjön? He said, I'm going to take all these people that love me spontaneously. Azt mondta, hogy el fogom hozni mindezeket a baktákat, akik spontán módon I'm szeretnek going to engem. go into the world. Eljövünk a világba. We're going to do things. We're going to show spontaneous love that's just going to completely bewilder all of these people and bewilder us also. És meg fogjuk mutatni mindezeknek az embernek a spontán odaadást, és ettől teljesen meg fognak zavarodni, és még mi is meg fogunk And zavarodni. then later, Shukadeva Goswami is going to record it. Aztán később majd Sukadeva Goswami feljegyzi ezt, And people are going to be talking about it through all of eternity. és az emberek az örökké valóságig beszélni fognak róla. Right down to Friday the 19th, 2022 in New Vraja, Dham in Hungary. Egészen 2022. Augusztus 19-ig Magyarországon. People are going to be speaking about these spontaneous activities that we performed
And they're going to become enlivened by hearing about those spontaneous activities, and their hearts are going to be purified, and then they're going to develop spontaneous love, and they're going to come to me. Az emberek beszélni fognak ezekről a spontán szeretetben végzett cselekedetekről, és aztán ezáltal meg fognak tisztulni, és fel fog bennük ébredni a szeretet, és aztán majd eljönnek And it's really a fact, isn't it? És ez a tény, ugye? I mean, look what Lord Chaitanya and Prabhupada did. Nézzétek meg, hogy mit csinált az Úr You know, Chaitanya. Prabhupada brought the message. Prabhupada elhozta az üzenetét. It's been translated into so many languages throughout the world. Mi le lett fordítva a világ számos nyelvére. People hear these pastimes, Az emberek hallják ezeket a and people kezdeményeket, think, I want to love Krishna like that. és azt gondolják, hogy én is szeretném így That's szeretni real Krisnát. love. Ez az igazi szeretet. Not this self-serving love of this world, but that's real Nem love. az önközpontú szeretet ebben a világban, ez az igazi And szeretet. Krishna says, yes, that's what I want. És Krishna azt mondja, hogy igen, én ezt akarom. I shall taste the essence of all of these relationships, and in this way I will favor the devotees. Meg fogom ízlelni mindezen rasszák eszenciáját, és így majd minden baktát kegyemben részesítek. Then by hearing about the pure love of the residents of Vraja, devotees will worship me on the path of spontaneous love, abandoning all rituals of religiosity and fruitive activities. Miután Vraja lakóinak tiszta szeretetéről hallottak, a bakták a spontán szeretet útján fognak imádni engem, és feladják a vallásosság és a gyümölcsöző tettek minden formaságát. And then I will just end on one last verse. És még egy utolsó verset olvasok. And that's the verse in the Bhagavatam. Ez egy Bhagavatam vers. Krishna manifests his eternal human-like form and performs his pastimes to show mercy to the devotees. Having heard such pastimes, one should engage in devotional service to him. Krishna azért nyilvánítja meg örök, emberi formáját, és azért mutatja be kedvteléseit, hogy kegyével tüntesse ki baktáit. So Ha a kedvtelésekről hallunk, át kell adnunk magunkat az ő So szolgálatának. Krishna had a grand plan in coming here. Tehát Krishnának volt egy nagy terve azzal, hogy eljött ide. It was sort of more than just Prittanaya sadhunam vinashaya chaduskritam dharma samstapanartaya. He came here because he wanted to show pastimes of love. Több volt annál, amit ez a Bhagavad Gita vers mond, azért jött, mert ezt a spontán szeretetet akarta And megmutatni. he wanted us to be attracted by his pastimes of love. És azt akarta, hogy a szeretetteli kedvtelései hatással legyenek rá. And he wanted us to love him in that way. És azt akarta, hogy így szeressük őt. Like about 1 million years ago, Shivaram Swami Maharaj invited our godbrother, our exalted godbrother, Govinda Swami Maharaj, here to Hungary. Which Maharaj? About 1 million years ago, he invited him here. But who? I didn't understand. Which Maharaj? Govinda Maharaj. Körülbelül 1 millió évvel ezelőtt Shivarama Swami Maharaj meghívta ide Govinda Maharajot. And Maharaj and I were speaking to Govinda Maharaj. És Maharaj és én beszéltünk Govinda Maharajjal. So I looked at him and I said, so Maharaj, Ránéztem és mondtam neki, hogy Maharaj, by chanting the name purely and by hearing the pastimes of Krishna, we will realize the pastimes of Krishna. hogyha tisztán énekeljük a Szent és tisztán halljuk az Úr kedvteléseit, akkor meg fogjuk valósítani az Úr kedvteléseit. And he smiled and he said, yes. Elmosolyodott és mondta, hogy igen. He said, but something more important. De azt mondta, hogy van egy fontosabb dolog. He said, you will realize who you are in the pastimes of Krishna. Meg fogod valósítani, hogy ki vagy te Krishna kedvteléseiben. And you will love him purely. És tisztán fogod szeretni őt. So Krishna is Parama Karuna. He has come to this world. He has shown us his pastimes. Krishna Parama Karuna eljött ebbe a világba és bemutatta a kedvteléseit. And Krishna has come as Chaitanya Mahaprabhu to give us the name of Krishna, to purify our hearts, to engage in this spontaneous devotional service. És eljött Chaitanya Mahaprabhuként, hogy adja nekünk a szent nevet, hogy ezáltal megtisztulhassunk, hogy spontán odaadó szolgálatot végezhessünk. So on this day of Janmastami, let us be very thankful to Lord Krishna.
Tehát Janmastami napján legyünk nagyon hálásak az Úr Krisnának, Srila Prabhupada, our spiritual masters, Srila Prabhupádnak, a lelki tanítómestereinknek, and renew our vows to engage in pure bhakti, engage in pure devotional service to the Lord. Újra tegyünk fogadalmat a bhaktinak a végzésére, az Úr tiszta odaadó szolgálatának a végzésére. Hare Krishna, thank you. Keep going. Csá. Why'd you stop? You've only got another half hour. You're doing good. Keep going. Keep reading. I made it rain, you make it rain too. Hare Krishna. Well, it's funny because I've been asked to speak at 6:45 for an hour and a half, an hour and 3/4. So I don't really know why I'm up here now. But anyway, I'm trying to find a volunteer to come with me to speak later. Megkértek, hogy 6 óra 45-kor beszéljek majd másfél órán keresztül, és nem igazán tudom, hogy miről beszéljek majd, úgyhogy keresek valaki önkéntest, aki szívesen beszélne velem. But anyway, I'll do what... Yes, you can reciprocate. You believe in reciprocal love, right? Oh yeah. So you can come with me. És Speak with me. aztán megkértek, hogy itt is beszéljek fél órát, úgyhogy most én itt vagyok, úgyhogy te is jöhetsz majd velem viszonozni ezt, hogy én most itt vagyok. Anyway, I just want to say one thing that, you know, my body is old. It's a fact, I'm 77. Szeretnék mondani egy dolgot, hogy a testem az öreg, 77 éves vagyok. But age is relative. Somebody can be old when they're 50. De a kor az egy relatív dolog, hogy lehet valaki öreg 50 évesen is. So I would say that, you know, I mean, I don't look young, I know that, but I am fairly healthy. Tehát nem nézek ki fiatalnak, de elég egészséges vagyok. And one reason is that I have my own cows. És ennek az egyik oka, hogy tehenekről gondoskodok. And I eat a gallon of yogurt every day. És minden nap megeszek 1 liter joghurtot. You eat a gallon of yogurt? Almost. A gallon of yogurt, that's 4 liters of yogurt. Az 4 liter joghurt. No, I eat a quart of yogurt every day. Minden nap megeszek ennyi joghurtot. And I love the cows here. I don't really know what their yogurt is like, but my cows are Jersey cows. Nagyon szeretem itt is a teheneket, nem tudom, hogy itt milyen a joghurtjuk, de az én teheneim azok Jersey tehenek. And the yogurt is so amazing. És a joghurtjuk nagyon csodálatos. That when you eat the yogurt, amikor eszem ezt a joghurtot, you completely understand why Krishna would steal the yogurt. Teljesen értem, hogy Krishna miért lopott joghurtot. So, anyway, Krishna loves cows. Krishna nagyon szereti a teheneket. Because they give him yogurt. Mert adnak joghurtot. If there were no cows, he wouldn't have any beautiful yogurt. Tehenek nélkül nem lenne csodálatos joghurt. But Krishna, you know, we're all here because of Krishna, of course. Persze mindannyian Krishna miatt vagyunk itt. One thing on that point about the cows. Egy dolog itt a tehenekhez. And yogurt. És a joghurthoz. About 45 years ago, I was sitting with Shivaram Swami one time. Körülbelül 45 éve egyszer ültem együtt Shivaram Swamival. And we had bread. És volt kenyerünk. And we were putting vast amounts of butter on top. És nagyon vastagon kentük rá a vajat. And we were eating bread and butter. És vajos kenyeret ettünk. And he looked at me and he said, és rám nézett, és azt mondta, when I heard that Krishna liked butter, I knew that was the God I liked. Amikor hallottam, hogy Krishna szereti a vajat, akkor tudtam, hogy ez az az Isten, akit én szeretek. Yeah, so cows are wonderful, and I gave class yesterday. Tehenek nagyon csodálatosak, tegnap is tartottam leckét. And I was saying how beautiful the cows are here. És mondtam, hogy itt milyen gyönyörűek a tehenek. Because they all have beautiful horns. Mindegyiknek gyönyörű szarva van. And you don't see that anywhere. És ezt nem látni máshol. My cows have horns. Az én teheneimnek is van szarva. But everywhere else they cut the horns off. De mindenhol máshol levágják a szarvaikat. So cows are very beautiful. Tehenek nagyon gyönyörűek. And so Krishna is the cause of all causes. Tehát Krishna minden oka. And we're all here because of Krishna. És mindannyian Krishna miatt vagyunk itt. So why are we here? Miért vagyunk itt? I'm sure we all know.
we're here to love Krishna. Biztos mindannyian tudjátok, hogy azért vagyunk itt, hogy szeressük Because Krisnát. love is eternally established in the heart of every living entity. A szeretet ott van minden élőlény szívében. And in Vrindavan, all the living entities, whatever bodies they have, they're completely in love with Krishna. És minden élőlény bármilyen testtel is rendelkezzen, teljes szeretetet érez Krishna iránt. Like the peacocks, for instance, Mint például a pávák. they like to dance for Krishna. Szeretnek táncolni Krishnával. Peacocks are amazing dancers. A pávák csodálatos táncosok. And when they danced for Krishna, they actually ask Krishna to dance for them. És amikor Krishnával táncolnak, akkor megkérik Krishnát igazából, hogy táncoljon So velük. Krishna agreed to dance. És akkor Krishna beleegyezik, hogy táncolnak. And you know Krishna is the best at everything. És tudjátok, hogy Krishna mindenben a legjobb. So his dance was so amazing És annyira csodálatosan táncol, that they were completely bewildered. hogy teljesen megzavarodtak. And they said, how can we reciprocate with you? És kérdezték, hogy hogyan tudunk viszonozni vele. Hogyan The tudunk only viszonozni. thing we can do is to give you one of our feathers. Igazából csak egy dolgot tudunk csinálni, hogy egy tollat ajánlunk neked. So Krishna wears a peacock feather. És ezért Krishna a pávatollat visel. And the clouds, they are there because they want to protect Krishna from the sun. És a felhők azért vannak ott, mert meg akarják Krishnát védeni a naptól. But they don't just protect Krishna from the sun, De nem csak, hogy megvédik Krishnát a naptól, they shower down very cooling little drops of rain hanem hűsítő esőt is záporoznak, and flowers. és virágokat is. And the, what else is there? The cows, Aztán vannak a tehenek, they love to hear Krishna's flute. ők nagyon szeretik hallani Krishna fuvoláját, And when they hear the sound of his flute, they become stunned. és amikor hallják Krishna fuvolájának a hangját, akkor így lebénulnak, And they just become motionless. mozdulatlanná válnak. So all these pure devotees in the spiritual world, they have learned the art of just pleasing Krishna. That's what they live for. Mindezek a tiszta bakták a lelki világban megtanulták annak a művészetét, hogy hogyan lehet elégedetté tenni So, Krishnát. so that is really why we're all here. És ezért vagyunk itt mindannyian. Why every living being exists is to please Krishna. Ezért létezik minden élőlény, örömet okozni Krishnának. And Krishna, he's so conquered by love. És Krishnát annyira meghódítja a szeretet. So there's a verse, I don't know the Sanskrit, and I don't even know where it's from, but it's a beautiful verse. It says that just as the ocean is always deep, Van egy gyönyörű vers, aminek nem tudom a szanszkritját se a forrását, and de azt the, mondja, hogy ahogy az óceán nagyon mély, and the moon is always cool, the moon, és ahogy a hold mindig nagyon hűvös, and the sages are very grave, és ahogy a bölcsek nagyon komolyak, and the ocean is very deep. és az óceán nagyon mély, So similarly, Krishna is conquered by love. így Krishnát meghódítja a szeretet. So we're trying to develop our love for Krishna. Tehát próbáljuk feléleszteni a Krishna iránti szeretetünket, And it takes time. amihez idő kell. I mean, I have been chanting Hare Krishna for 48 years. Én 48 éve énekelem a Hare Krishnát, And I can't honestly say I have a lot of love for Krishna. és nem mondhatom őszintén azt, hogy nagy szeretetet érzek Krishna iránt. I have become somewhat detached from material enjoyment. Valamennyire eltávolodtam az anyagi élvezettől, And I'm attracted to Krishna. és vonzódok Krishnához. But to develop the kind of love that is our goal, De kifejleszteni ezt a fajta szeretetet a célunk, where your eyes are filled with tears of love, amikor a szemek könnybe lábadnak, and you just really, everything you do is purely motivated to please Krishna. és minden, amit csinálunk, az csak is a Krishna iránti szeretet motiválja. So that is a stage I'm aspiring for. Ez az a szint, amire vágyok. There was a song by George Harrison. Volt egy dal, amit George Harrison énekelt. You probably know the song, My Sweet Lord. Valószínűleg ismeritek, ez a My Sweet Lord. And in that song,
he said, it takes so long. I really want to see you. I really want to know you. But it takes so long. Azt mondja, hogy igazán szeretnének látni, igazán szeretnének ismerni, de sok kell hozzá. So maybe George Harrison in his previous life, he was trying to develop love of Krishna. We don't know what his previous life was. Lehet, hogy George Harrison az előző életében akarta Krishna iránti szeretetet, nem tudjuk, hogy mi volt az előző élete. But it would appear that after a few short years, he was complaining that it took a long time. Mert néhány rövid év után már panaszkodott, hogy hú, de hosszú ideje várok rá. But a devotee has to be, no matter how long it takes, De egy baktának függetlenül attól, hogy meddig tart, may take many lifetimes, lehet, hogy életekig tart, but it doesn't matter, de nem számít. because nothing else is important. Mert semmi más nem fontos. The material world is designed for suffering. Az anyagi világ a szenvedésre van tervezve. And we see that people are suffering so much, but they're not interested in the remedy for the problems. És látjuk, hogy az emberek annyit szenvednek, de nem érdekli őket az, ami a gyógyír a problémáikra. So they're very, very unfortunate. Nagyon-nagyon szerencsétlenek. So it's our duty to try to help them. Az a kötelességünk, hogy próbáljunk nekik segíteni. And it's when Krishna was entering Vrindavan with Balaram, És amikor Krishna Balarámmal ment Vrindávamba, he was glorifying the trees that were bowing down with all their fruit. dicsőítette a fákat, amelyek mind meghajlottak gyümölcseikkel. He was just glorifying them because the tree, everything a tree has, the whole, everything, the leaves, the trunk, the bark, you name it, it's all can be used for serving the Lord. A fának minden része, a levelei, a törzse, minden ága, mindent lehet használni az Úr szolgálatában. So then he spoke this very important verse, Etavan Janmastami. Mondta ezt a nagyon fontos verset. How's it go? Etavan Janmastami, Devushe, anyway. It's an important verse. Ez egy fontos vers. Means that cha sada shrenam, yes, sada, yeah. So this is a very important verse. Ez egy nagyon fontos vers. Krishna says, Krishna azt mondja, it is the duty of all human beings minden emberi lénynek az a dolga, to work for the benefit of others, hogy másokért éljen. With their body, A testével, with their life, az életével, with their words, a szavaival, with their wealth. a vagyonával. So Krishna is saying that it's all of our duty to work for the benefit of others. Krishna azt mondja, hogy mindannyiunknak az a kötelessége, hogy mások érdekében cselekedjünk. So I guess because people say that I'm famous as a book distributor because I've been doing it for so long. Amikor az emberek azt gondolják, hogy híres vagyok könyvosztóként, mert már olyan régóta csinálom. Actually, I also love leading kirtan. Úgy igazából én nagyon szeretek kirtanozni is. But of the two, I think with the book distribution there's a special taste you don't get from anything else. De a kettő közül azt mondhatom, hogy a könyvosztás egy nagyon különleges dolog, aminek egy olyan íze van, amit semmi másból nem lehet megtapasztalni. And really that's why I do it. It's totally selfish. I'm not really selfless. I do it because there's a certain taste. És igazából ezért cínálom. Hát igazából önző vagyok, az amiatt csinálom, mert ebből van ízem. Because when you go out and you meet somebody who's never heard about Krishna, Mert ha kimész az utcára és találkozol valakivel, aki még soha nem hallott Krishnáról, Krishna rewards you. Krishna megjutalmaz. He gives you a special taste. Különleges ízt ad. And that's the taste of love. És ez a szeretet íze. So I would recommend everybody that I know that, we're not making a lot of devotees here anywhere, practically anywhere, maybe except for India. Javaslom mindenkinek, hogy nem csinálunk sok új baktát, mondjuk talán kivétel India. So if you want to make devotees, ha baktákat akartok csinálni, you have to go out and meet people.
Ki kell menni találkozni az That's emberekkel. how people become devotees. Úgy lesznek a bakták az emberekből. So I'm friendly with the devotees in Atlanta, Georgia. Atlantában, Georgiában van egy barátom. They're called Krishna Life. Krishna Life-nak hívják ezt. And they're very special people. A nagyon különleges emberek. The leader, the top book distributor, his name is Mahatsaha. A vezetőjük, a legkiválóbb könyvosztó, úgy And hívják, he's an amazing devotee. egy nagyon különleges bakta. He's from South India. Dél-Indiából származik. And he's very exuberant, jubilant, happy person. Egy ilyen nagyon vidám, mókás karakter, But he's very humble. de nagyon alázatos. Like one time I was standing in a queue to get prasadam. Amikor sorba kell állni prasádamot tisztelni. This is in Florida. Ez Floridában van. Yeah, because I live in Florida. And before I knew what was happening, someone dived at my feet. És mielőtt tudtam volna, hogy mi történik, ahogy sorba álltam a prasádamnál, valaki odaborult a lábamhoz. And he was paying his dandavats. És dandavat hódolatát ajánlotta. He's a very humble person. Egy nagyon alázatos személy, But he's very empowered. de nagyon felhatalmazott. Before he was a devotee, he was into heavy metal. Mielőtt bakta lett volna, a heavy metal érdekelte. He Tudjátok, played mi the ez? bass guitar. He was really good. Heavy metal, basszusgitáros volt. Nagyon But jó. he gave it all up. Mindent feladott, And in Atlanta, they are doing amazing preaching. és Atlantában fantasztikus prédikálást csinálnak. It's probably the best preaching in the world right now. Szerintem ez a legjobb prédikálás, amit They csinálnak have- a világon. They have 12 African American devotees. Van 12 afrikai Women. hölgyek, They live in the ashram asramban laknak, and they distribute sets of books. és könyvszetteket osztanak. This has never happened before. Ez nem történt eddig. And they have, one of the boys, he's very tall, about 6'5". Az egyik fiú nagyon magas, He was at a university in North Carolina, which is a state in North America. ami Észak-Karolinában, Észak-Amerikában járt And he egyetemre. happened to get a Chant and Be Happy. És ott kapott egy Énekelj és légy boldog című könyvet. Just the Chant and Be Happy. Csak egy kis, ezt a Chant and Be Happy, Énekelj és légy But boldog from getting című that book, now, he's living in the ashram, he's distributing these sets of books, Saptarishes, 7 books in one set. És hogy megkapta ezt a könyvet, beköltözött az ásramba, és most szetteket oszt, 7 könyv van egy ilyen szettben, ez a So the Saptarishes. book distribution is such an essential part of spiritual life. A könyvosztás a lelki életnek egy annyira fontos része. So, the reason, yes, I really do like distributing books because you see the result. Nagyon szeretek könyvet osztani, mert látni az eredményt. Sometimes people join the same day you meet them. Néha az emberek aznap csatlakoznak, amikor találkozol velük. I was at one music festival. Voltam egy ilyen zenei fesztiválon, It was called Halloween. így hívták. Halloween. Huluin, így hívták. It's a crazy. These music festivals in America, they're insane. Ezek a zenei fesztiválok Amerikában, ezek ilyen őrület. They're very austere to go to too. They're austere to go to. Nagy lemondás oda menni. The music is so loud. You just it's just. Anyway, so Ez a zene borzasztó hangos. I met this one boy there, Találkoztam ott egy fiúval, and I told him the line. elmondtam neki a mondókám, I tell people it was spoken to the sun god, mondtam nekik, hogy a napistennek volt elmondva, and I point out the Sanskrit, megmutatom a szanszkritot, and I say, how could we have evolved when the oldest language in the world happens to be the most sophisticated language? és mondom nekik, hogy hogyan lehetne az, hogy mi fejlődtünk, amikor a legrégebbi könyvekben lévő nyelv a legösszetettebb nyelv. It takes 12 years to learn the Sanskrit, 12 évig tart, mire and megtanulja the az ember. vocabulary is a lot bigger than English. És a szókincse sokkal nagyobb, mint az angolé. Anyway, I was preaching to him for a little while, Szóval egy kicsit prédikáltam neki, and I gave him my card. adtam neki egy névjegykártyát, So, he contacts me a couple of days later. He says, oh, I really like the chanting.
So he Néhány said nappal később megkeresett, és mondta, hogy nagyon tetszik nekem az éneklés. he was actually living on the other side of America in Oregon. Amerika másik részén, Oregonban lakott. So he flew all the way to Florida. Elrepült Floridába. And he moved into the ashram. Beköltözött az ashramba. And he got initiated. He's a serious devotee. Avatást kapott, és egy komoly bakta. So the book distribution is so important. Tehát a könyvosztás annyira fontos. Of course, I love the Harinam too. London's the best place for Harinam. London a legjobb hely harinámozni. I'm staying in London right now because you can just go out on the street. Azért mondom, hogy London, mert ott csak kiment where az the ember az temple is, and utcára, there's so many people there. és annyira sokan vannak. And it's amazing because the people that are most kind of attracted És nagyon csodálatos, mert azok, akik a leginkább vonzódnak, are the Muslims. a muszlimok. Yeah, because their life must be very boring. Az életük biztos nagyon unalmas. But when they see the Harinam and they see the devotees singing and dancing, they just become completely bewildered. És amikor meglátják a harinámot, és látják, hogy a bakták énekelnek és táncolnak, nagyon megzavarodnak. And they get out their cameras and they buy Előveszik a kameráikat, sometimes they buy the books. néha megveszik a könyveket. So Krishna is so attractive, the Harinam's wonderful. Krishna annyira vonzó, a harinám csodálatos. So Krishna has many wonderful pastimes. Krishnának sok csodálatos kedvelése van. One that I really like is in the Brihad Bhagavatamrita. Az egyik, amit nagyon szeretek, az a Brihad Bhagavatamritában van. Where Krishna, he is trying to subdue Kaliya. Amikor Krishna próbálja legyőzni Kaliyát. And so, he dances on the hoods of Kaliya. És táncol Kaliya csukjáin. And Kaliya becomes humbled. És Kaliya megalázza. And then Krishna, he calls the gopas. És akkor Krishna hívja a gópákat. And so the hoods of Kaliya become like stages. És Kaliyának a csukjái olyanok kezdtek, mint egy színpad. Like this is a stage, what we're sitting on here. Mint hogy itt van egy színpad, amin ülünk. So then he calls the gopas and he does this amazing dance with the gopas. Hívja a gópikat, és akkor csodálatosan táncol velük. He does the rasa dance. Rásza táncolnak. And then he takes his chada. Aztán fogja a csadarját. And he threads it through the nostrils of Kaliya. És belefűzi Kaliya orjukaiba. And then he's like, somebody who's got a horse with reins. És akkor, minthogyha egy lovon ülne, és fogná a gyeplőt. So he's going like that. Úgy megy rajta. So who could make this up? Ki tud ilyet kitalálni? It's so amazing. Csodálatos. Even if somebody made this up, they would have to have the most incredible imagination. Még ha valaki ki is találta, nagyon elképesztő képzelőerejének kell lennie. So Krishna's always doing something wonderful. Krishna mindig valami csodálatosat csinál. And in the Srimad Bhagavatam it explains how there's a competition between Ananta Shesh. Srimad Bhagavatam magyarázza, hogy van egy verseny Ananta Sesa. And Ananta Shesh has 1,000 hoods. Ananta Sesának 1000 csukjája van. And each one of his tongues is saying something totally different. És mindegyik nyelvével valami mást mond. He never repeats himself. És sosem ér a végére. So he's trying to provoke Krishna to do more extraordinary pastimes. Ő provokálja Krishnát, hogy több rendkívüli kedvelést mutasson. And Krishna is trying to defeat him. Krishna meg próbálja legyőzni őt. So that he doesn't, so that he's always, everything is, he's not repeating himself. Hogy nem ismétli magát. So Krishna's, he's just so lovable. Hát Krishna annyira szeretetre méltó. And he's our best friend. És ő a legjobb barátunk. And even if you can't follow very strictly, és még ha nem is tudsz nagyon szigorúan követni, there's a very nice verse in the Srimad Bhagavatam. Van egy nagyon szép vers a Srimad Bhagavatamban. Jato shada makatasu nirvinasa bhakameshu. It's a verse Prabhupada never quoted. Ezt a verset Prabhupád sosem idézte. But it's a very important verse. Egy nagyon fontos vers. And it means that Krishna is saying,
És azt jelenti, hogy Krishna azt mondja, having awakened firm faith in the narrations of my activities, hogyha a cselekedeteimről való hallásban erős hit ébred fel valakiben, even if a devotee sometimes falls down from the path, még hogyha a bakta időnként le is esik az útról, he should sincerely repent, őszintén bánja meg azt, but he should remain happy and continue to practice his devotional de service. maradjon boldog és folytassa az odaadó szolgálat végzését. So Krishna wants us to be happy. Krishna azt akarja, hogy boldogok legyünk. So it takes some time to become a pure devotee. Tehát időbe telik, hogy az ember tiszta baktá. But everything we do as devotees, like getting up early, going to Mangalati, de minden, amit csinálunk baktákként, a korai kelés, az, hogy mangaláratira megyünk. sometimes the singer's not very good. Néha nem olyan szép az éneklés. You're watching the clock. Nézzük az órát. But it's all purifying. De ez mind tisztító erejű. Just like when Prabhupada was in the last stage of his life. Mikor Prabhupád az élete utolsó szakaszához jött, He wanted to hear the kirtan. akarta hallani a kirtant. He said, this is the medicine. Azt mondta, hogy ez a gyógyszer. And some of the singers, they were really not very musical. És néhányan, akik énekeltek, igaziból nem voltak But zeneileg képzettek. he didn't stop them De Prabhupád nem állította meg őket, because he saw the love. mert látta a szeretetet. They were there. They were with their guru. Ott voltak a gurujukkal, They wanted to accompany him akarták őt kísérni in his last journey. az utolsó útjára. So, you know, Krishna accepts our love. Krishna elfogadja a szeretetünket. Whatever we can do. Bármit is tudunk tenni. Prabhupada said expert means that you do what talent Krishna has given you. Prabhupád olyan szakértő volt, hogy bármit is adott neked Krishna, bármilyen képességet, tehetséget. Everybody has some talent. Mindenkinek van valamilyen tehetsége. Maybe it's cleaning the floor. Lehet, hogy az, hogy tudsz takarítani. Maybe it's distributing books. Lehet, hogy tudsz könyvet osztani. Maybe it's leading kirtan. Lehet, hogy tudsz kirtant vezetni. Shiva Ramaraj has all the talents. Shiva Ramaraj minden tehetséggel rendelkezik. Sorry. He needs to sing more though. I want to hear you sing. Régen többet énekelt. So basically, whatever talents we have, De lényeg az, hogy bármilyen tehetségünk is Prabhupada van. said that expert means to do whatever comes easily to you. Prabhupád azt szoktam mondani, hogy szakértőnek lenni valamiben azt jelenti, hogy valami, ami nagyon könnyen megy neked. We shouldn't aspire to do something that's beyond us. Ne törekedjünk valami olyat csinálni, ami rajtunk felül áll. Because Krishna will accept whatever ability he's given us. Mert Krishna elfogad bármilyen képességet is adott nekünk, azt ajánljuk neki. So sometimes we think, oh, you know, I'd like to be like him, maybe we become envious. Néha azt gondoljuk, hogy szeretnék olyan lenni, mint ő. He's got so many more abilities than I have. Neki annyival több képessége van, mint nekem. So this is a problem. Ez egy We have to probléma. become non-envious. Mert akkor irigyek leszünk. That envy is such a destructive mentality. Irigység az egy nagyon pusztító mentalitás. That we really have to learn to be satisfied. Meg kell tanulnunk elégedetnek lenni. Because every living entity is amazing. Mert minden élőlény csodálatos. And every living entity is potentially perfect. És minden élőlény potenciálisan tökéletes. Because Krishna is perfect. Mert Krishna tökéletes. How can he create anything imperfect? Hogyan tud létrehozni egy tökéletlen élőlényt? So we have this covering, Tehát be vagyunk fedve this material body, ezzel az anyagi testtel, and it may be imperfect, és ez lehet, hogy tökéletlen, but if we use it in whatever way Krishna has given the talent for us to use it, de ha használjuk egy olyan módon, hogy amilyen tehetséget adott nekünk Krishna, azt használjuk, then we will also become perfect, akkor gyorsan tökéletessé fogunk and we válni, will achieve Krishna prema. és el fogjuk érni a Krishna prémát. Hare Krishna. Hare Krishna. Srila Prabhupada ki jai. Bhagavan Shri Krishna ki jai. Radhe Shyam ki jai.
Jai. Jai. Rain, rain, come. Adi. You're a real preacher. Yeah. What do you mean by that?